Sziasztok! Sziasztok! Ott folytatjuk, ahol abba hagytuk. Okos izzók volt a téma az előzőekben, ma is arról fogunk még beszélni, azon belül is a színes okos izzókról. Ha azt mondom, hogy színes, akkor az nyilvánvalóan egyértelmű színes fényre utal, de ezek egyben fehérfényű izzók is, illetve hogyha fehérfényű izzók, akkor egyben színhőmérsékletet is lehet állítani, vagy ezek külön fogalmak, amik együtt nem tudnak működni. Változó. Attól függ, hogy melyik gyártó hogy oldja meg. Alapvetően én még nem láttam olyan színes izzót, ami nem RGB-V lett volna, tehát a V ugye a fehérre utal. De semmi sincs kizárva. A LED szalagból már láttam olyat, ami csak 3 csatornás, tehát csak az R, mint Red, Green és Blue, tehát a 3 csatornát támogatja. Viszont a fehérbe azért van változás, mert van olyan izzó, ami 2 fehér csatornát tartalmaz, és ezáltal hideg-meleg fehéret is ki tudunk keverni belőle. Ezt nagyon sok izzó nem így oldja meg, hanem különböző színeket, tehát kéket meg pirosat kever a fehérhez, és középfehér fehérre van tulajdonképpen, és akkor rákever egy kicsit. A lényeg simán felhasználói szempontból az az, hogy van egy fehérünk, és én még nem nagyon láttam olyat, ahol a fény hőmérsékletet ne lehetett volna állítani. Az, hogy éppen ez hogy oldja meg a háttérben, ez nem is érdekes annyira számunkra. Kommunikációs protokoll szempontjából nagyjából ugyanazt fogjuk itt most bemutatni, mint amit eddig, mert egyébként körülbelül ugyanazok a gyártók. Körülbelül ugyanazok a gyártók, bár van itt egy új, a Merosz, aki Wi-Fi-s. Szerintem kezdjünk is azzal akár. Ez a legpuritánabb csomagolású termék, ami hát nem mondanám, hogy retail polcokra kívánkozik így a csomagolását tekintve. Nem. Mit kell tudni a Meroszról? A Merosz az egy nagyon-nagyon új belépő, pár éve létezik, de nagyon erősen növekszik a piaci jelenléte, mert nagyon-nagyon jó áru termékeket kínál, és főleg abban az árszegmensben, ahol ezek a termékek elérhetőek, elég ritka az, hogy a Google Home, az Amazon Alexa és az Apple HomeKit támogatottság is benne van a feature setben. Itt láthatjátok, ezen is itt rajta van a QR kód a HomeKit-es párosításhoz. Meg itt a címkén egyébként jelölik is. Igen, külön ide is rakják. Nagyon fontos. Sőt, egyébként, bocs, szabadvágok, de még ide is raktak egy QR kódot. Mindenhova QR kódokat raknak nekünk. De akkor is nagyon fontos, hogy attól függetlenül, hogy nagyon könnyű hozzáadni a HomeKithez úgy, hogy kivesszük a dobozból és azonnal párosítjuk. Ettől függetlenül nagyon erősen javallott, hogy a Merosz apphoz is adjuk hozzá, mert firmware frissítéseket csak a Merosz appon keresztül fog kapni az eszköz, és jött már jó pár szinte minden Merosz eszközhöz, tehát ne felejtsétek el a Merosz appot is használni. Mert hogy van Merosz app, és hát nem véletlenül van Merosz app, ezt büszkék vagyunk rá, ugyanis az egyik kollégánk, Palatin Bence fejlesztette a Merosz appot, úgyhogy töltsétek, használjátok, mi is használjuk otthon. Bizony, ez még csak az 1.0-as verzió, vannak benne még kisebb bugok, meg nem annyira felhasználó barát az app kezelése, mint amennyire lesz, de fejlesztjük, hamarosan jön az 1.1-es verzió. Oké, tehát akkor van itt egy izzónk, igazániból RGB-V, ez egyébként rá is van írva, 810 lument tud, ez már standard. Szinte minden okos izzó 810 lumen tud. És 2700 és 6500 Kelvin között állítható a fehér színnek a hőmérséklete. Oké. Vicces, hogy itt egyébként a gyártó feltünteti, hogy mennyi a várható éves költsége az üzemeltetésnek, $1, 8 cent. De érdekes, hogy mostanában még hasonlítani Wolfram szálas, vagy már később egyébként nem is Wolframból voltak, de mindegy izzószálas izzókhoz, nem tudom, hogy a manapság az még izgalmas-e. Minden esetre itt a következő versenyzőnk, ami megint az Avaltech boszorkány konyhájából érkezett. Itt is ide van írva, hogy mennyit spórolsz. Hoppá! 11 cent per kilowattóra, ha az cent. Sőt, $1,1. Na, az meg 1,08 volt. Kicsit drágában üzemeltetjük. Aha. Jó, a lényeg, ez 806 lumenes, tehát itt elveszítettünk 4-et, hogyha... Egyébként érthető, hogy a kommunikációjukba ezt bocsánat, beleveszik, mert hogy ez így nem elhanyagolható sajátossága a ledes izzóknak. Tehát ezzel lehet kampányolni, hogy sokkal kevesebb az energiafelhasználás. Hát igen, csak már nem is lehet kapni boltban, tehát már be van tiltva konkrétan a hagyományos izzó, tehát igazából már nincs verseny. Na mindegy, mondjuk arra buzdíthat, hogy cseréljünk, ha van még üzemben
izzónk, ami... Hát most egy személyes tapasztalatot tudok mondani, az édesanyámnál találtam végtelen mennyiségű izzót elraktározva, még hagyományosan. Mindenféle foglalat, mindenféle méret, mindenféle forma, de ilyen lehet vele pocsálni az komplet áramot. sorok, igen. Igen, berak egy lakásnyi 60-as, 100-as izzóval azért jó pár kilowattot lehetett fogyasztani egy Bizony. panellakásban is akár. Úgyhogy valami értelme, valamiért csak ráírják. Igen. Na mindegy, szóval ez itt egy zívéves az AEOTech-től. Hát a súlyát, kialakítását, anyagát tekintve összemérhetetlen, Igen. de az árát is. Tehát ez kb. 4-szer annyiba kerül, mint a Merosz megfelelője. Súlyban 2-szer annyi. 9,5 wattos, ugye 868 MHz-en működik, ami a Z-Wave-nek a saját frekvenciája, Z-Wave pluszos. Ebbe bele fogunk menni majd a következő homi percekbe, mert ennek vannak már olyan beállításai, amivel megkülönbözteti magát a Zigbee-s meg Wi-Fi-s megoldásoktól. Jó, hát erről sincs mit szerintem nagyon beszélni. Ez is 6005-ig megy 2007-től, tök ugyanaz a felállás, 16 millió szín azonos, 25 000 óra üzemidőt ígér, ezt ritkán szokták feltüntetni, csak a prémiumoknál. A 25 000 óra egyébként egy jó érték. Oké. Vegyük elő a Zigbee-s megfelelőt. A Zigbee-s megfelelő természetesen az Innertől jön. Mit írnak nekünk? RGBV. Ó, ez itt egy melegebb fehéret is kikever nekünk szívesen, mert ő 1800 Kelvintől megy 6500 Kelvinig. 806 lumen, mint a Z-Wave-es társa. 9,5 watt, egy az egybe megegyezik. 25 000 órás üzemidő. Szerintem kb. Minden ugyanaz. Ne tévesszem, megint, ne tévesszem Azt meg. néztem. Igen, ez az ikon senkit se tévesszem meg, ez arra szolgál, hogy ezt nem dimmelhetjük, ezt az izzót bemeneti ágon, tehát a 230-at nem dimmelhetjük, mert nem fog elindulni az elektronikája, de ő maga tudja dimmelni, vagy mi az applikáción keresztül, vagy automatizmusban. Oké. Na nézzük. A csomagolás egyébként szerintem ennél a legjobb anyagválasztását tekintve, úgy egyáltalán. Nézzük az izzót. Na, ez egy érdekes dolog, mert ez is porcelánnak tűnő. Szerinted porcelán vagy? Kopogtassuk meg a másikat? Ugyanaz a hangja. Igen, de... Van egy műanyagot? Hát ez más, igen. Szerintem ez mind a kettő. Nem, a kettő között is van különbség. Ez sokkal fémesebb fogású. Igen, lehet, hogy fém. Na mindegy, de ugyanaz a felállás, elmondtuk a különbségeket. Az egyik Z-Wave, a másik Zigbee, a harmadik Wi-Fi. Oké. Nem mennék ebben most bele tovább, majd a homi percekben folytatjuk. Igen, és akkor itt le is rövidíteném, mert akkor elővehetjük az Innernek a GU10-ét is, meg az E14-esét. Az E14-eset egy double packbe jön, míg a GU10-esből egy single packet hoztunk el nektek. A katalógus. Igen, ez határozottan jobban egyben van ez a csomagolás. Egyet kiveszek annyi, ugyanúgy itt a katalógus benne. A kis fehér. Már itt fontos megjegyeznem már először, hogy ez nem a standard méret a GU10-esek esetén, tehát ez egy magasabb izzó. Ebből adódóan, hogyha olyan foglalatunk van, ami a standard méretű GU10-eket fogadja, akkor az várhatóan ki fog belőle lógni kb. Egy fél centit. Vannak olyan lámpatestek, amik hosszúkásak is akármilyen hosszú szinte beleférne, de én már találkoztam olyan süllyesztett GU10-es foglalattal, amiben ez nem passzol. Amúgy ilyen reflektoros kialakítása van neki, egy elég jó darab, 40 fokos a nyílásszöge, hát ugye a spotoknál ez valahol a standard. Jött most ilyen kérdés, és hát igazából az Innerből nincsen ennél nagyobb nyílásszögű GU10, tehát 40-42 fok, de nincsen 60 meg annál még nagyobb nyílásszögű GU10, tehát ebből lehet főzni. Az E14 az megint egy azonos alapon nyugvó izzó, mint ugye az E27-es társa, ő is 1800 Kelvintől megy. Egyébként a GU10-es verzió is, tehát a fény hőmérséklet tekintetében nagyon tágas skálázhatóságuk,
25 000 órát kínál mindegyik, tehát kb. Ugyanaz lehet benne az elektronika, csak maga a fejelés, meg a kialakítás más. 6 wattos a spot, és 6 wattos a E14-es verzió is. Ebből adódóan 350 és 470 lumen a fényáram, ennek több. Oké. Szerintem ezekről körülbelül ennyit. Színes izzók. Mit érdemes csinálni színes izzókkal? Te vittél haza színes izzót? Van otthon néhány. Hát egyrészt hangulatvilágítás, az ugye mindenféle fajta formájában igazándiból csak a képzelet szab határt. A piros lámpától a zöld lámpáig. Piros, kék, zöld, türkiz. És egyébként ezek akkor adják ki legjobban, hogyha ezeket keverjük. Tehát az, hogy egy szobát piros fénnyel árasszunk el, hát az egy kicsit fura. Ha csak nem tenger alatt járót demózunk. Ez igaz. De... Merülés, egy periszkóp mélység, na mindegy. De az, hogy egy szobában mondjuk van 4 fényforrásunk, és beállnak különböző színekre, az egy nagyon érdekes hangulatot eredményez. Ezért is, például a Homey-ban van is erre parancs, hogy set a random color. Tehát igazából tetszőleges színeket tudsz beállítani, ami azért is jó, mert el tudsz indítani egy szenáriót, ami mondjuk 4 színes fényforrást von be, és ahányszor elindítod, annyiszor mindig más színek lesznek a 4 izzón. És az mindig más hangulatot fog adni, de mindig egy ilyen színes, vibráló dolog lesz. Hát alapvetően egy elég érdekes hangulatot lehet. Nekem van a dolgozószobámban, van a hálószobában, egyébként azt hiszem nálatok a gyerekszobában is van RGB-s, vagy LED szalag, vagy izzó, arra már nem emlékszem. Ugye beszéltünk itt már a podcastunk során egy csomószor erről, mindenféle szenáriókat le lehet futtatni, tipikusan a filmezéshez lehet használni színes fényforrásokat, és akkor az ott adaptív módon változik ahhoz képest, hogy mi történik akár a televízióban, vagy a zene tudja befolyásolni a ritmus. Szóval, hogy igen, tényleg csak a képzelet szab határt, de valóban az a tapasztalatunk, Tom, hogy nagyon jól lehet automatizálgatni, meg játszani, és nagyon jól reagál. Tehát tök jók a színátmenetek. És van még egy nagyon fontos dolog, amit az egyik podcast adásunkban már tárgyaltunk, hogy olyan automatizmusok is elképzelhetőek, hogy teszem azt, fővilágítási körnek van, vagy mellékvilágítási körnek van használva egy ilyen adott izzó, és amikor mondjuk becsöngetnek, akkor a 2850 Kelvinre beállított izzónk 50%-on ég, és amikor becsöngetnek, akkor ezt a fényt átvillantja pirosba, max fényerőre veszi, majd visszaáll a korábbi értékre. Vagy ha bármilyen alert van, valamelyik szenzor valami olyan mért értéknél elér valamilyen, mondjuk szellőztetni kell. Szellőztetni kell, igen, vagy szénmonok, hát az ugye mondjuk ugyanaz, vagy hőmérséklet különbségre hívja fel, hogy túl magas például a hőmérséklet, ez tipikusan konyhába lehet, akkor el tud kezdeni villogni, el tud kezdeni megváltozni a színe. Szóval egy ilyen vizuális visszajelzés is van. Ami nem csak a halláskárosultaknak egy különösen érdekes dolog, de akkor is érdekes, hogyha teszem azt, mondjuk a csengő nekünk le van némítva, mert délben altatjuk a kisebb gyerekünket, akkor nagyon jó, hogyha fény hatására tudunk értesülni. A fürdőszoba volt egy ilyen tipikus felhasználási terület, ugye, hogy amikor zuhanyzunk és csengetnek, és nem halljuk, akkor hogyha mondjuk automatizált a világítás a fürdőszobánkba is, és esetleg egy ilyen RGB-s fényforrást használunk, akkor az ott tipikusan el tud kezdeni világítani, villogni, színt váltani, és ez egy egyértelmű figyelmeztetés. És van még egy, ami most itt eszembe jutott, az pedig a party mód, ami nálam egyébként be is van állítva, bár party annyira nem volt még, hogy ezt kipróbáljam, de úgy működik, hogy egy úgynevezett color loopot hoz létre, tehát a különböző izzók különböző színen indulnak el, és szépen váltják a színüket lassú átmenetben, amit a gyerekszobában is alkalmazok altatásnál ezt az ilyen color loopos dolgot, de ott csak egy LED szalagon, de a nappaliban az van megoldva, hogy 4 fényforrás különböző színeken indul, és szépen lassan fordul át, olyan lassan, hogy alig lehet észrevenni. És ebből adódóan, ha valaki kimegy meg bejön, már csak azt veszi észre, hogy más színek vannak a különböző helyeken, de nagyon, nagyon érdekes hatásokat lehet elérni vele. Hát lehet próbálkozni vele. Bizony. Ha valaki bővebben ilyen témában szeretne, mint ahogy utaltunk rá, tartalmat fogyasztani, akkor bármelyik podcast platformon keressen rá az Okos Otthon Laborra, és
több adáson keresztül is. Igen, a világítással sokat foglalkoztunk vele. Egyébként pedig egyrészt ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, nyomjatok csengőgombot, és akkor megkapjátok az értesítést a következő adásról. Lájkoljatok, kommenteljetek, igyekszünk válaszolni bármilyen feltevésre. Így van. Köszönjük szépen a figyelmet, hamarosan újabb Okos Otthon adással jelentkezünk. Addig is sziasztok! Sziasztok! Hello!